D'abord, vous pouvez les aider. Igen, tudtok rajtuk segíteni. Autrefois, un curé avait une paroisse de 100 personnes. Régebben a plébános 100 fős plébániát vezetett. Maintenant, il y a des paroisses de 10 000 personnes. Most vannak 10 000 fős plébániák. Comment voulez-vous qu'un homme puisse gérer une paroisse de 10 000 personnes? Hogyan tudna egy ember egy 10 000 fős plébániát vezetni? Alors, sur le plan pastoral, il a besoin de vous. Pastorális szinten szüksége van rátok. Pas simplement pour donner la communion, Nem csak segíteni áldoztatni, mais par exemple pour la catéchèse. de akár a hitoktatásban. En France, par exemple, il y a 300 000 catéchèses. Franciaországban például 300 000 katekéta van. La plupart sont des femmes. A többségük nő. Et je crois que la femme a un rôle essentiel à jouer dans l'Église. És úgy gondolom, hogy a nők alapvető szerepet játszanak az egyházban. Lényegi szerepet. À tous les niveaux. Minden szinten. Vous allez me dire, alors on va les ordonner prêtres. Azt mondjátok, hogy na, akkor papá lehet őket szentelni. C'est important. Fontos ez. Croyez? Úgy gondoljátok? Sans l'ordination, vous êtes déjà prêtre. A szentelés nélkül is már papok vagytok. On a tellement fait du sacerdoce quelque chose d'à part exceptionnel. A papságból annyira valami nagyon rendkívüli dolgot csináltunk, Que c'est devenu comme une promotion. hogy olyan úgy tűnik, mint valami előléptetés. Si les femmes ne sont pas prêtres, c'est qu'elles sont méprisées. Hogyha a nők nem lehetnek papok, akkor ez azért van, mert lenézik őket. Dehogy is. Alors, donc, il y a le plan pastoral. Tehát pastorális szinten. Il y a aussi le plan, je dirais, personnel. De személyes szinten is. Ne craignez pas de discuter avec votre curé. Ne féljetek attól, hogy a papotokkal beszélgessetek. De lui faire telle ou telle remarque. Hogy egy-egy megjegyzést tegyetek neki. De façon gentille et respectueuse. Szeretettel, vagy kedvesen és tisztelettel. Si vous n'êtes pas d'accord, de lui dire je suis pas d'accord. Ha nem értetek vele egyet, mondjátok meg, hogy nem értek egyet. Il n'est pas infaillible. Nem tévedhetetlen. De même que le pape n'est pas infaillible. Ahogy a pápa sem tévedhetetlen. Sauf à certains moments très précis et à certaines conditions. Csak bizonyos meghatározott keretek és feltételek között. Et donc nous avons un devoir de critique. Tehát jogunk és kötelességünk is a kritika. Critique filiale, respectueuse. Gyermeki tiszteletteljes kritika. Mais critique. De kritika. Ma lettre au pape, Benoît, c'était une lettre très critique. Benedek pápához írt levelem nagyon kritikus volt. Et actuellement avec Internet, és most már az internet segítségével, et Facebook, és a Facebook segítségével, eh bien, je passe à l'Égypte. Qu'est-ce que les laïcs disent de leurs prêtres? Látom, hogy például Egyiptomban is, hogy mi mindent mondanak a hívek a papjaikról. Paf! Et de leurs évêques. Meg a püspökeikről. En Égypte. Egyiptomban is. On a un grand respect des prêtres et des évêques. Ahol egyébként nagyon tisztelik a papokat és a püspököket. Mais Facebook a ouvert une porte. De a Facebook ajtót nyitott. Et maintenant n'importe qui peut dire ce qu'il pense de son prêtre ou de son évêque. És most már bárki elmondhatja, hogy mit gondol a papjáról és a püspökéről. Et ça peut changer. És Ça peut les changer. Ez megváltoztathatja őket. Oui. Igen. Quelquefois ils sont très durs. Néha nagyon kemények. Bon. Peut-être que c'est la seule manière pour eux de comprendre. Talán ez az egyetlen módja, hogy megértsék, hogyha keményen szól. Et donc, il y a tout un mouvement en Autriche qui s'appelle We Are Church. Ausztriában van egy mozgalom, amelyiknek az a jelszava, hogy mi vagyunk az egyház. Nous sommes l'Église. Mi vagyunk az egyház.
L'Église, ce n'est pas le pape, les évêques, les cardinaux. Az egyház nem a pápa, a bíborosok, a püspökök. L'Église, c'est le peuple de Dieu. Az egyház az Isten népe. Et ça, c'est le message central de Vatican II. És ez a második vatikáni zsinat központi üzenete. L'Église, le peuple de Dieu. Az egyház, mint az Isten népe. Et non pas simplement comme hiérarchie. És nem csak mint hierarchia. Et non pas simplement comme institution. És nem egyszerűen csak intézmény. Alors, vous devez vous sentir impliqué et responsable. Tehát felelősnek érezhetitek magatokat, és érintve érezhetitek magatokat. Pour réinventer l'Église. Abban, hogy újra kitaláljátok az egyházat. Vous allez me dire, comment? Azt mondhatjátok, hogyan? Comment réinventer l'Église? Hogyan találjuk ki újra az egyházat? Une retraite comme celle-ci, c'est ça. Egy ilyen lelki gyakorlat például ezt is szolgálja. Une réunion dans un de vos appartements, Valami összejövetel a lakásotokon, autour d'un texte d'évangile, az evangélium szövege körül, avec une discussion et une prière, beszélgetéssel, imádsággal, et une bonne pizza à la fin. és a végén egy jó pizza. C'est une manière d'actualiser l'Évangile. Ez a módja annak, hogy aktualizáljuk az evangéliumot. Et chacun de vous peut le faire. És ezt mindegyikőtök megteheti. Et j'espère qu'après cette retraite, És remélem, hogy a lelki gyakorlat után chacune de vous mindegyikőtök va organiser à la maison chez lui ou chez elle otthon szervez majd petit groupe ilyen kis csoportot. de ceux qui sont là Azok, akik itt vannak, ou de ceux qui ne sont pas là. és azok, akik nincsenek itt. Toutes les semaines, tous les 15 jours, tous les mois. Minden héten, vagy 2 hetente, havonta. Une fois dans ton appartement, une fois dans ton appartement. Egyszer a te lakásodban, egyszer a te lakásodban. Inventer une nouvelle pastorale. Találjátok ki az új pastorációt. Se sentir pasteur, responsable. Hogy én magam is pásztornak, felelős. N'attendez pas une ordination. Ne várjatok a felszentelésre. Et là, justement, voilà comment on peut aider nos prêtres. Na, így segíthetjük a papjait. Il y a peut-être d'autres moyens aussi, bien sûr. Van más módja is persze. Voilà.